Srácok, a mai videóval meg fogunk nézni, és meg fogunk csinálni egy új videójátékot. Nézzük is, kezdjük is el. Nem akarom. Jaj, erős van ellenük. Jaj. Visz, hátráj, sámán, hátráj! Most is legyen. Ilyen erős te. Jó. Jaj, olyan, mint a próbálnám ki. Ilyen sokszor nyerjen valahogy rá. Hát egy ráadásom úgy látom. És basztok, meghalok. Ne! Biztosan megért még egyet legyen. Na, szóval... Gazad mocsa. Most legyen! Kössek egyre! Olyan erősen. Amúgy itt van velem. Nem tudom bemutatni, mert elég nagy szarul játszik. Gambe cosita. Gambe cosita. Megnyertem! Biztonság kedvéért. Na akkor, sziasztok srácok! És annyit akarok még mondani, hogy kövessetek.